Szerintem már közel járunk a helyszínhez, nem most az rossz irányba mentem, de lehet, hogy felfedezzük azokat itt van egy őrtorony, mégis ez is kelleni fog még az egyik küldetéshez, szóval megéri felfedezni. Másik kérdés, hogy innen el tudok-e hozzájutni. Nem fog-e gátolni valami láthatatlan fal. Sajnos hajlamosak a láthatatlan falak ilyeneket csinálni. NCR-os állomás. Még nem fogok velük társadalogni, majd még később visszatérek hozzájuk. Tudok itt valamit kezdeni ezzel? Nem csak szögek? Nem akarok ilyen szögeket készíteni. És most mehetünk vissza, és mivel nem tudok ott visszamászni, mehetünk a hosszabb úton, nem menj ki ilyen messzire, mert meg a végén valami csúnyaság elkap téged. Lehet, hogy ranger vagy, de attól még simán elintéz bármi. Na, ez túlzás. Rangeröket még lehet, hogy én is nehezen ölném meg. Lenne valami? Nem hiszem. Viszont itt volt még egy hely, ami felfedezésre vár. Kíváncsi vagyok, hogy mi lehet, hogy az lenne a enklávés bunker. Mi is Power Armor szeretőknek jól jöhetnek ezek a mondjuk a Brotherhood of Steel és enklávés küldetések, bár az enklávés küldetésekhez ezt tudtam, hogy kicsit nehéz hozzáférni. Gannonnal kell társadalmagnod, akit korábban mutattam nektek. Ki van itt? Megint be van bugolva ide egy Mantis? Nem, az nincsen bebugolva, de könnyű volt elintézni. Aztán valamikor már tényleg ki kéne fosztanom egy mondjuk a Gunrunners-t, mert azoktól annyi fegyvert meg történt lehet szerezni, hogy ez ihaj-csuhaj. Ja, itt van egy bunker, de ide még nem tudok bemenni. Szinte biztos, hogy benne egy kulcs kell hozzá. De lejjebb tudtam menni, de akkor lehet, hogy ide lent. Tehát, hogy itt áll meg a tudomány. Egyek már kell kulcs. Ennyit erről? Rex kiijesztetett belőle a szart is. Inkább csak menjünk el Jackson Townba, vagy Jackson-t keres? Nem, és szerintem Jackson Town a helynek a neve, már nem emlékszem pontosan. Uram, kibaszott atya, én erről beszéltem. Ne gyere közelebb! Jajjajjajjaj. Szíves. Szarok a követőimre. Oké, a társaim elintézik ezt könnyen. Frag out! Nem faszal, ami itt történik. Kazadorokat nem szeretjük. Bár itt kesszék segítségével könnyen elintéztem a dolgot. Közben felrobbantottam a kutyámat. Ki baby kazador. Kesszöld meg, létszím. Megölnéd? Lőd le. Olyan puta szuka vagy. Lehet, hogy van bennük valami értékes, és én még ki is ütöttem kezd. Fasza vagyok. Nem tudom, hogy kellenek-e valamire. Sokat érnek, szóval lehet, hogy arra jók, hogy eladjam őket. Remélhetőleg hamar felkelnek az én kis követőim. Kezd. Ideje felkelni. Persze. Italba akarja folytani a fájdalmát. Kiszákos kurva. Vannak még kazadorok. Egyszerűen ki nem állhatom őket. Kazadorok azok nekem olyanok, mint a Fallout 3-ban a Dead Claw-ok voltak. Igaz, ebben a játékban is vannak, de itt elkerülhetők simán. Nem spawnolnak be random a természetben. Aj, bele is kötött kezd az egyik izében. Hülye buta szuka vagy kezd. Csak szard le őket. Mennyi az idő? Ellenségek vannak. De kezd elintézni ezt a dolgot. Kezd, büszke vagyok rád, baby. Itt már lehet, hogy mentészek fognak előtte lenni, de én nem fogom sajnálni a gránátot. Ja. Au, ez nekem fájt csak. Ja, a gránátetők azok nem az én fegyvereim. Rex föld meg. És lássuk csak Big Horner Meat. Ez már biztos felviszi maximumra. Fasza. Végtagjaim azok hogy állnak? Felesleges még bármit is csinálni velük. És szerencsére még a követőim is utolértek engem. És szerintem már itt vagyunk.
pár méter. Igen, mert ott van a kerítés. Faszom. Ne ijedjetek meg azoktól az ijesztő formáktól. Barátságosak. Biztos sokan abban a hibába estek, hogy szentszer azokat a szuper mutánsok, és akkor egyből már lőttek rájuk, pedig nem, ezek itt barátságosak. Ameddig nem közbeléjük. És ezt a követ itt átnézem. Na. Szuper mutáns. Oké, én veled akarok beszélni. Welcome to Jacobstown, human. You're free to walk around. Just don't stare at the nightkin. They don't like people looking at them. And if you're NCR, keep it to yourself. They're not popular around here. Oké, Dr. Henryt keresem. Doc's inside the lodge. Amúgy Marcus az szerepelt az előző Falloutokban. Talán a Fallout 1-ben, vagy 2-ben, vagy netán mindkettőben, fogalmam sincs. Kíváncsi vagyok erre a helyre. Such as. Mi a történelme? It was a resort pre-war. I renamed it to Jacobstown after an old friend. Died a long time ago. I figured us mutants needed a place to call our own. Town's far enough away from humans so they don't bother us much. One of these days I'm hoping we can trade with the rest of the wasteland. No more fighting, just get along. Okay. Mesélj magadról. Was part of a super mutant army. Ran a town, walked the wasteland with the tribal. Now I'm here. Long story, so here's the short version. The Master created the super mutants and Nightkin. The Master thought he could unify everyone. No more differences, no more war. Akkor a Fallout 1-ben szerepelt, mert ez annak a történését mutatta most be. Town was Broken Hills. Bunch of super mutants, humans, and ghouls all living together peacefully. Well, most of the time. We were looking for a Gek to save the village of Arroyo. Eventually we did. Nuked an oil rig in the process. We went separate ways after that. I went east into the Rockies looking for other mutants like myself. Don't know what happened to my friend. I got a feeling it turned out all right in the end. Hát, hogy a Fallout-nek a főszereplőjéről beszélt most, fogalmam sincs. All right. Miért nem szeretitek az NCR-t? A lot of bad blood between super mutants and humans. Goes back years. Some here still got the scars and memories. Me? I don't really have a problem with the NCR. Set their sights a little too high sometimes, but they try. Legion? That's another story. Csak sima rasszisták, szóval azt már megértem. Mit tudsz a Legionről? Kaisar thinks he can change human nature. Most of the Legion is following Kaisar, not Kaisar's ideals. When he's gone, it'll crumble. Might not happen overnight. Might take a few decades, but it'll happen. Basic human nature. Greed, ambition, jealousy. We'll see to it. They expand. Fast. If you got land they want, they'll take it. Eventually. Did it out west, they'll do it here. They keep rolling over people. They'll regret it. That's how revolutions start. Beszéljünk valami másról. Mi a baj a Nightkinekkel? Nightkin suffers schizophrenia from the stealth boys they're always using. One of the reasons I settled Jacobstown was so they could be cured. While they're in town, the Nightkin aren't allowed to have stealth boys, so their craziness doesn't get worse. Trouble is, the Nightkin don't like being visible either. They don't take being exposed too well. Same as any civilized town. Don't start any fights or steal anything. We'll treat you fair. Not a lot to ask. Oké, és ha ezt szerintem ezt meg tudom csinálni. És lássuk csak mi van itt. Itt található a másik követő is, egy Nightkin, Lily. Kedves kis asszonyság. Itt is van szerintem. Ja, szerintem te vagy az, Lily. Jimmy! Little Jimmy! My, how you're grown up! So good of you to come visit your grandma. Ki a fasz az a Jimmy? Oh, Jimmy, don't you go being silly now. Come over here and give your grandma some sugar. Oh, of course I have, dearie. How silly of me. I didn't take my medicine yet today. How can I help you?
I watch over the bighorners. They're sweet, gentle creatures, but sometimes they get ornery, just like my grandkids. Viszontlátások! Talk to you soon, dear. Mint ahogy mondtam, kedves kis asszonyság. Egy baszott meg karddal. Bighorner mit most abba hagyta a hatását. És lássuk csak mi van ide, mert itt is van egy hógömb. Pénzt nem tudok kisajtolni belőle sem. Szóval itt van több ember is. Faszat? Te ki a fasz vagy egyébként? Keen. Bother someone else. I don't want anything to do with you. Oké. Akkor viszontlátásra. Finally. Inkább beszéljünk a csávóval, hogy Rexet rendbe tudja hozni nekem. I assume this is about something important? You're interrupting my research. It's neural degradation. Biomed gel can only preserve a living brain for so long, so you'll need to find a replacement. I haven't left Jacobstown in years, but there was one woman in Novak, Gibson. I remember her living with a pack of hounds. Aside from her, I know that the Fiends and Caesar's Legion fight alongside dogs. There could be viable specimens among them, if you can get to them. Szóval szereznem kell agyat a kutyámnak. Yes, yes. Szóval fejtünk ide, hogy váltsunk egy kibaszott szót a csávóval. Rendben, az többféle kutya agyat lehet szerezni, az összes más perket ad, fogalmam sincs, hogy milyen perkeket. Caesar's Legion, az... megpróbálom ezzel a Gibsonnal megbeszélni a dolgot. Hát, ha nekem mondja az egyik. Ha nem, akkor meg lemészárlom, szóval most mit tudok csinálni. Annyira nem fontos ez a nőszemély, szóval... Max lemészárlom az egyik kutyája érdekében. Ray. Hey. Lehet, hogy még ki is tudom fosztani, majd még meglátjuk. So, you're back. Now, where did we leave off? Kell a kutyádnak az agya. Dr. Henry. Now, there's a name I haven't heard in years. Hard to believe he's still alive. As for your request, it's a bit ghoulish if you ask me, but Ray is pretty old and I'll probably have to put him down soon enough. As for the price for this favor, 700 caps sounds about right. Ray's like family, and I've got other dogs to take care of. Wow. Oké, van vagy 7000 kupakon, miért is nem? Here, Ray. Mama's got something for you. Uram, atyám. Kicsinálta a kibaszott kutyát. Nem tudom visszaszerezni a kupakomat. Amúgy neki is van egy shotgunja, ami különleges, azt hiszem. Mindegy, még megnézem, ki tudlak-e fosztani, te Szuper, kérem vissza a pénzemet. So, you're back. Na. Mit tudsz nekem felajánlani? Ja, szerintem vissza tudom szerezni a pénzemet. Mennyibe kerül az a kibaszott steampunk? Bár fegyvereket nem árul, szóval itt esélytelen. Akkor mindegy. Most pontosan 7000 kupakon van. A workbench-en tudok csinálni valamit. Újra tudok hasznosítani egy-kettő energia cuccost. Amire nekem is szükségem, és úgy fest, hogy a játékom egy pöppet a föld, de ilyenkor általában beszokott megint indulni, csak ezt a képernyőt kell néznem egy ideig. Szerintem várjuk ki, hogyha meg mondjuk 20 másodpercen belül nem jön rendbe, akkor meg abba hagyom a felvételt. Amúgy is már kb. Egy órája játszok. Nekem ennyi bőven elég volt már a Fallout New Vegasban. Mit is mondhatnék, jó játék ezzel azért tényleg le tud fárasztani, és úgy fest, hogy valóban most nem, tényleg betöltött. Na, viszont én most szerintem én is úgy is abba hagyomskatok, szóval köszönjük, néztetek, viszont legközelebb, és addig is sziasztok!